Sziasztok! Ismételten itt vagyok. Remélem még mindig velem tartatok immár a harmadik résszel. Bocsánat, a harmadik résszel. Na, ez melyik filmből hoztam? Egy szintén zseniális szinkron momentummal, a Antonio Margaretti. Úgyhogy igen, a Bestelen Brigantikról beszélek, ami szintén egy zseniális szinkron remek műlet szerintem. Szóval itt vagyok, még mindig szeretném megköszönni, és mindig meg is fogom köszönni Jobbágy Istvánnak, hogy megalkotta, hogy miatta létrejött ez a kis minisorozat, és szerettem volna most megköszönni Aradi Zsoltnak is egyébként, mert fantasztikusak azok a szinkronkollázsok, amiket folyamatosan készítesz nekünk, rólunk, velünk együtt, és mindig olyan jó érzés számomra, nagyon jó érzés, hogy emlékeztetsz te is szereplőkre, karakterekre, színészekre, munkákra, és jól esik, hogy valaki figyel ránk és a szabad idejében ilyen dolgokat kreál, és nagyon köszönöm, én hálás vagyok, el is felejtettem, hogy Christina Robinsont mennyiszer szinkronizáltam, úgyhogy köszönjük szépen ezúton is. És ugye említettem a múltkori részben, hogy Borbíró Andris adott egy nagyon jó ötletet, hogy miről is beszélhetnék még, és nem tudtam tovább várni, muszáj vagyok ezt most elhozni, ugyanis az életem értelmeiről beszélt, és Láng Balázsnak a munkájáról, amit ő ott akkor letett azzal a karakterrel az asztalra. Úgyhogy most egy picit erről szeretnék beszélni, illetve Dóci Orsiról, hogy neki is mennyi munkája van ebben a dologban, hiszen eleve ő választott karakterhangokat ezekre a szerepre, tehát ő választotta ki a színészeket erre a munkára, és egyébként ez általánosságban igaz 99%-ban mondjuk, hogy a rendező választja ki ugye a hangokat a szerepekre, kivéve amikor mondjuk nagyobb volumenű filmről vagy sorozatról van szó, akkor a rendező kiválaszt mondjuk 3-4 hangot, és akkor be kell mennünk, el kell játszanunk 1 vagy 2 jelenetet az adott munkából, és akkor azt szépen a rendezők, meg hát ugye szépen kiküldik a hangokat a megrendelőnek, és akkor van, amikor a megrendelő dönti el, de akkor is ugye a rendező válogatja ki azt a néhány hangot, hogy kiket is szeretne, vagy kik állnának jól az adott színésznek, színésznőnek, karakternek, és szóval ezért mondom, hogy 99%-ban rajta múlik, de van, amikor külső hatások miatt, vagy éppen, hogyha esetleg a színésznek rengeteg munkája van, színház, vagy filmforgatás, akkor lehet, hogy nem, tehát hiába szeretné a rendező, hogy ő legyen a magyar hangja egy szereplőnek, nem biztos, hogy össze fog jönni, mert lehet, hogy éppen a színész nem ér rá, de hogy 99%-ban a rendező behatása az, hogy kinek, melyik színésznek ki lesz a hangja, és csak azt szerettem volna ezzel mondani, hogy Dóci Orsi, ez egy fantasztikus párosítás volt, tehát Láng Balázs erre a szerepre az életem értelmeiben fantasztikus. Amit ő a stúdióban művelt, hát gondolhatjátok, hogy alig bírtuk nevetés nélkül, tehát olyan jól hozta a karaktert, hogy én sírva nevettem. Tehát ez nem volt olyan forgatási nap, amikor én ne sírva nevettem volna, amikor én ott bent voltam. És akkor azt gondoljátok el, hogy az milyen nehéz volt, amikor elindult a felvétel, és hogy akkor ne nevessek. Tehát kegyetlen. És ugye akkoriban már nagyon sokat rászoktak arra, nagyon sokan rászoktak arra, vagy nem tudom, hogy ez hogy jött, vagy hogyan váltottunk át így ilyen gyorsan abból, hogy ugye a felvétel előtt mindig voltak próbák. Amikor én belecsöppentem, akkor nem volt kérdés, hogy van-e a felvétel előtt egy próba, de aztán egyszer csak így elkezdett egyre gyakoribb lenni a szinkronban, hogy menjen felvétel az első alkalomra, és akkor ha jó, megtartjuk, ha nem, akkor újra vesztük. Na most kifejezetten örültem, hogy ezen a forgatáson Dóci Orsi mindig ragaszkodott ahhoz, hogy próbáljunk előtte, mert ugye Balázsnak a karaktere az amit ott lehozott, a szereplő, az nagyon durva, és eleve vicces volt nézni, de hát eleve persze, hogy ezekre kellett próbálni, amiket ott művelt, muszáj volt megnézni, hogy hogyan, és
mit is kell csinálni. Nem, mint hogyha Balázs, neked szükséged lett volna rá, mert kb. Így toltad az egészet. És egyébként ezen azok karakterek voltak, amik nem csak, hogy, mert ugye persze, úgymond utánoznod kell, vagy le kell utánoznod, vagy a legközelebbit kell alkotnod ahhoz, ami történik a képernyőn, amit a színész játszik, amit a színész hoz az adott filmben, sorozatban, de ez azon kivételek egyike volt, amikor Balázs nem csak hogy hozta, hanem szerintem nagyon sokat hozzá is adott. Olyan szinten adott minden egyes jelenetben extra egy kis, nem is tudom, hogy mondjam, egy ilyen fölt a karakterhez, ami hát le a kalappal. Tehát ezt a sorozatot én csak szinkronosan néztem, mert szerintem még majdnem, hogy jobb volt, mint az eredeti. De egyébként nem csak, tehát neked Balázs volt kb. A legnagyobb részlet ebben, hogy ez így legyen, de azért szeretnék egy kis kreditet adni Makai Andinak, illetve Junior, hát a Junior szereplője. Milyen fantasztikus voltál, Penke Bence, úristen, azt követni és hozni, hát az zseniális volt. Azon is rengeteget nevettem, illetve Kédi karaktere is tök jó volt. Ott is voltak ám színészi kihívások rendesen, úgyhogy, de hát Pekár Adri ezt simán megugrotta, úgyhogy jó volt nézni titeket, mint kis család a forgatási napokon, és alig vártam mindig, hogy Bogdán Anikó, ugye a gyártásvezetője ennek a sorozatnak hívjon, hogy mikor jöhetek, már általában egyébként ugyanazokon a napokon forgattunk, tehát hogyha elkezdődik egy sorozat, és mondjuk az csütörtök pénteken van, akkor legjobb tudomásom szerint ez akkor is történt a következő héten, meg utána, amíg voltak részek, és nagyon vártam, hogy ott lehessek, és bevallom őszintén, hogy nagyon sokszor, miután végeztem, még maradtam egy kicsit ott a váróban, mert a váróban kihallatszódott az egész, ami odabent történt, és csomószor, hogyha nem kellett sietnem, akkor még ott ültem egy kicsit, és hallgattalak titeket, kis családom, mert nagyon jó élmény volt, úgyhogy meg kifejezetten egyébként emlékszem egy tekercsre, amit Balázssal csináltunk, hogy az volt benne, hogy hajlakot fújt a képernyőn, és emlékszem, hogy majd megfulladtunk Balázssal, mert mindketten úgy éreztük abban a pillanatban, hogy tényleg valaki hajlakot fúj a stúdióban is, nálunk. Úgyhogy nem tudom, hogy történt, nagyon durva. Orsi alig akarta elhinni, hogy ez most komoly, de tényleg ott köhögtünk, meg fújtuk az orrunkat, meg minden bajunk volt, mert tényleg az olyan hirtelen a stúdióban olyan volt, mintha tényleg hajlakot fújtak volna, nagyon érdekes. Úgyhogy én azt nagyon imádtam, úgyhogy köszönöm szépen azt a szerepet innen is, és már csak azért is, hogy részese lehettem a háttérmunkálatoknak, meg azt, ahogy Balázs szinkronizálta, ahogy járt mindene, ahogy az arca, a hangja, és ahogy fókuszált erre az egész szerepre is, tényleg köszönöm, hogy ezt felhoztad, Andris, mert nagyon, nagyon örültem neki, és nagyon örülök, hogy eszembe juttattad. És erről, hogyha már Dóczy Orsiról van szó, akkor csak annyit szeretnék mondani, hogy Family Guy. Abban ugye nem voltam, csak gyorsan el szerettem volna mondani, hogy milyen fantasztikus szereposztást hoztál ott is létre. Kerekes Józsi, Hamvas Dani, Nemes Takács Kata, Vándor Évi, Seder Gabi, ne felejtsük el Seder Gabit, de Snell Ádám és Dolmány Attila párosa. Milyen zseniálisak vagytok mindenki. Annyira fantasztikus, hogy az is azon sorozatok közé tartozik, amit szerintem nem érdemes nem szinkronosan nézni, hiszen amit abba beletettetek, az zseniális, és csak annyi, hogy volt egy rész, amiben a The Bird is the Word számot kellett lefordítani, ugye, és az egy hatalmas rész, amit ott, de ez nem meglepő, Kerekes József minden szerepét, arra nincsenek szavak, hogy ő azt hogy oda teszi, úgyhogy tényleg le a kalappal, és azt csak annyit szerettem volna azzal kapcsolatban elmondani, hogy a fordítókat néha így hajlamosak vagyunk megfeledkezni róluk, hogy milyen
zseniális munkát tudnak végezni. És hogy milyen nehéz is ez a munka, ugyanis tényleg itt volt ez a The Bird is the Word, és kitalálni ezt rá, hogy a madár az ász, mikor ugye mindenféleképpen a The Bird úgy kellett, hogy kezdődjön, hogy a madár. Tehát ott már veszítettünk egy szótagot, és ha énekről van szó, akkor ugye nagyon fontos, hogy szótag számra stimmeljen, mert persze, hát csak úgy lehet normálisan felénekelni az egészet, és beszélek én, aki énekelni sem tud, de hogy higgyétek el, ez tényleg így van, és ezt a szöveget kitalálni rá, hogy a madár az ász, a madár az ász, a madár. De most komolyan, tényleg, látjátok, mondom, hogy nem tudok énekelni, de hogy annyira bennem van ez az egész szöveg, hogy nem tudom elfelejteni se, és ezt kitalálni. Azt hiszem, az a 7. évad. A 7. évadot az létezik, hogy Laki Mihály, talán ő fordította volna. Szóval, tehát, hogy a fordítókról se feledkezzünk meg, mert zseniális fordítások születnek, és szerintem ez az egyik, ami az, és persze lehet, hogy néha a színészeknek, a rendezőnek bele kell egy picit nyúlni, egy kicsit alakítani rajta, minimális dolgokat, lehet, hogy ott is ez történt, nem tudom, de valahogy akkor is az alappal ki kellett jönni, az alapkoncepcióval, úgyhogy ezúton is gratulálok, mert az egyik kedvenc fordításom. Úgyhogy meg, hogyha már tovább megyünk, akkor még én is szeretnék megköszönni valamit Dóczy Orsinak, mégpedig azt, hogy az egyik mérföldkövet ő hozta el a pályafutásom során, ami után egyébként sikerült szerintem több szerepet is landolnom, vagy több szerep is landolt nálam. Hogy van ez helyesen? A lényeget értitek, hogy utána több szerepet kaptam, mert ugyanis felhívta a figyelmemet arra, hogy volt egy nagyon rossz szokásom, amikor még izgatott vagyok, vagy valamiről nagyon izgatottan beszélek, akkor az még sajnos vissza szokott jönni. Mégpedig ez az, hogy a Bűvös körhinta című mesére ő nekem adta Flóra szerepét. És az egyik legbájosabb, legaranyosabb, legszeretetre méltóbb mese ez a Bűvös körhinta. És ő nekem adta ezt a szerepet, de ő ezt úgy képzelte el, hogy egy nagyon rossz szokásomról le fogok szokni ez alatt, és meg is tette, leszoktatott róla, mégpedig a nyávogásról. Nem is kicsit, tehát azért ott rendesen ment azokban az években az, hogy jó, oké, most is csinálom, persze, de ez már most ilyen szempontból csak a családomat szokta zavarni, nem a nézőket, de hogy nehéz munka volt, mert el is csúsztattam egyébként az első nap az embereket, szerintem egy jó fél órával, mert én értettem, hogy mit kér az Orsi, és nagyon szépen elmagyarázta, nagyon türelmesen elmagyarázta, és bizony nem adta fel. Nem az volt, hogy akkor kicsapjuk a kezünkből a munkát, vagy lesz, ahogy lesz, hanem addig próbálkozott, és addig mondta, és addig csináltuk, amíg az nem lett olyan, amilyet ő elképzelt, legalábbis remélem, hogy olyan lett végül, nem csak feladtad, de ha akkor nem adtad fel, akkor nem hiszem. Szóval, és mondtad az utasításokat, és emlékszem, hogy úgy szégyeltem magam, mert már annyira mérges voltam szintén, hogy megint csak értem, hogy mit szeretnél, és hogy mit kérsz tőlem, de hogy még mindig nem voltam tisztában azzal, hogy akkor ezt hogyan is kellene jól csinálni. Hogyan is kellene képeznem a hangokat, hogy az ne legyen nyávogós. És megértettem mindent, de nem sikerült nyilván elsőre, és olyan mérges voltam emiatt magamra, mert nyilván tökéleteset szeretnék, elsőre szeretnék tökéleteset, meg kellett tanulnom, hogy ez nem így működik, és volt egy ilyen fejmozdulatom, vagy nem is tudom, talán a szemem, hogy nem hiszem el, talán valami ilyesmi volt, hogy és pont benéztél, és olyan aranyos voltál, mert mondtad, hogy ne adjam fel, meg leszünk már, nincs sok hátra, és jó lesz, és csak ezúton is üzenem, hogy ha te erre emlékszel, akkor az nem neked szólt, hanem magamnak, én magamra voltam mérges, én nem siettem sehová, én csak még azért voltam mérges, mert nem szeretek másokat csúsztatni. De hogy tudtam, hogy meg lesz, és rajta voltam az ügyön,
de hogy csak hogy tudjátok, hogy egy ilyen bájos mese mögött mennyi vér és izzadság folyt, hogy az olyan legyen, amilyen. És itt is szerettem volna külön kiemelni a szereposztást, hiszen Dylan magyar hangja Galambos Péter, Dalária, mint Nárai Erika. Na hát, ne vicceljetek, hát szerelmes voltam azokba a karakterekbe, ahogy ők ezt csinálták. Mint Zumor? Nem tudom, hogy hívták. Segítség. Zuzmó? Nem tudom, basszus. Végvári Tamás játszotta azt a karaktert, és Görög László, mint Dugó. Hát ha valaki hallotta azt a mesét, hát nem lett szerelmes Dugó karakterébe. Ahogy Görög László megteremtette Dugó magyar karakterét, az elolvadtam, tényleg. És akkoriban, nem tudom, hogy még most is, lehet, hogy még most is, de akkoriban szokás volt, hogy ha moziba került egy film, vagy egy mese, akkor a színészek kaptak jegyeket erre a vetítésre, ingyen jegyeket a díszvetítésre, és ez akkor is így volt, és olyan jó érzés volt, ez volt az első alkalom lehet, azt hiszem, hogy meghívtak egy ilyenre, hogy kaptam jegyeket, és azért az leírhatatlan érzés, hogy úgy mész el egy vetítésre, hogy az egyik szereplőnek te adhattad a hangodat, és ott látod a színésztársakat, akikkel együtt dolgoztál ezen a fantasztikus mesén, és egyébként ott volt Végvári Tamás is, és nagyon aranyos volt, mert én köszöntem neki, ő is visszaköszönt, de nem tudom, hogy megismerte, én meg nem mertem megkérdezni, mert ugye együtt játszottunk a Navigra itt a nyárba, ő volt a nagypapám, és hát azért addigra már szerintem egy jó 6-7 év eltelt, úgyhogy azt se tudtam, hogy megismere, lehet, hogy nem is emlékezett rám, hát ő annyit dolgozik, hogy ki tudja, de nagyon hálás voltam azért a mosolyért, és azért a köszönésért, amit akkor kaptam, és a fellegekben voltam, az biztos. És csak ezt akartam mondani, hogy vannak ilyenek is, hogy bizony volt olyan, hogy a színész kap jegyeket a premiérvetítésekre, amikben dolgozott, és hát Orsi, amit ott te nekem segítettél, és tényleg elhoztad ezt a mérföldkövet az életembe, és megint megtanítottál az egyik legfontosabb dologra, amit a hangommal kapcsolatban tudni kell, az te voltál, úgyhogy nagyon hálás vagyok neked is, és nagyon köszönöm a sok segítséget, és értessük egy kicsit most Dóczy Orsit akkor ebben a részben, hogy ő milyen fantasztikus rendező, és milyen jó szereposztásokat hoz a magyar szinkronvilágba, nagyon sok mindent köszönhetünk neki, úgyhogy csak ezt akartam elmondani, és hogy mennyit nevettem az életem értelmei alatt. És Balázs, Láng Balázs, szuper vagy, amit ott lehoztál. És tényleg, azt mondtam, lehet, hogy mondtam, de még egyszer elismétlem, mert ezt muszáj elismételni, hogy tényleg, hogy akkor láttam először, hogy bizony lehet extra dolgokat adni egy karakternek. Tehát nem feltétlenül kell megállapodni egy helyen, ha tudsz jobbat és tudsz hozzáadni, akkor lehet. És te tudtál, úgyhogy gratulálok neked is. Már megint 18,5 percnél tartok. Ezt hogy csinálom? Csak így telik az idő. Akkor most ennyi. Aztán jövök még. Ha tetszett, akkor jövök még, és szinkronos társaim, még mindig csak annyit tudok mondani, hogyha van kedvetek, csatlakozzatok. Ha akartok élőzni valamikor velem ilyen kis nosztalgia memória-mámorban élni, vagy lenni legalább egy kis időre, akkor írjatok rám privátban, vagy bármi. Addig is megköszönöm, hogy meghallgattatok, megnéztetek, és puszi nektek! Thank you.